Üdvözlök mindenkit, június 19-e van. Mint látható, legtöbb szőlőfajta már elérte a magasságának a maximumát, ezért érdemes visszacsonkolni a hajtások végét egy 20 centire, meghagyni a utolsó hónajhajtást, hogy menekülési pont hagy növekedjen. Bemutatom a zöld munkát, úgyhogy nézzétek meg! Kérdezték páran, hogy mi a helyzet a kis szőlőiskolával. Hát felemás az eredés, körülbelül 50%-a még nem indult meg. Lehet, hogy elszáradt vesszők voltak, kiszáradtak a hűtőbe. Jövőre erre jobban kell figyelni, de azért látszik a kismis cimusz. Már szépen növekszik. A kis csemeténél fontos, hogy a hónajhajtásokat törjük ki, ezek teljesen fölöslegesek. A gyökérnek kell erősödni, és legyen egy 2-3-4 beért rügy, hogy aki majd ültetni fogja ősszel, neki tökéletes kis csemetéje legyen. Bravissimo. Bravissimo ez is. Bajkonúr. Landisok is indulnak. Úgyhogy lesz azért nem sok, de kismis felesz is lassan túlnő a célon. Úgyhogy mindenképp az első végeket egy 20 centire vissza fogom vágni. Sőt, némelyik már akár 3-4 méteres hajtással rendelkezik. Azért ez egy második évesben lesz, de úgy gondolom ezek a fürtök magukért beszélnek. Nagyon ajánlom ezt a fajtát, tényleg egy iszonyat bőtermő, szinte öngyilkos fajta. Képes az összes hajtást hatalmas fürtökkel beterhelni. Úgyhogy nagyon okosan kell ritkítani, a fürtöt is kivágni, későbbi rohadás megelőzése céljából. De ezek egyelőre még jó tartják magukat. Olyan a hajtás. 3-4 méteres is volt ez, biztos, hogy kineveli. Meghagyjuk az utolsó hónajhajtást, hogy legyen még növekedési pontja. De a bajszokat eltávolítjuk. Bajszokat két dolog miatt távolítom el. Egyik, hogy ugye sok tápanyagot von el a szőlőtől. A másik, hogyha tavasszal gyökeresztetni akarjuk mondjuk ezt a 3 ügyes vesszőt, ahol bajusz volt, ennél a rügynél nagyon nehezen indul el a gyökérképződés. Azért ezt mindenképp eltávolítom. Sokkal jobb a gyökerezés azoknál a szemeknél, mint itt, ahol nincs bajusz.
Ez egy harmadéves kardinál, de nagyon komoly növekedésű. Elfoglal, hogy 6 métert. A zöld munkát ilyenkor úgy végzem, hogy a hónajhajtásokat visszacsípem, viszont meghagyok minimum 2-3 levelet. Miért is? Itt látszik a jövő évi rügy, és ha ezt a hónajhajtást egyszerűen csak kipattintjuk, hogy megsérül a rügy. Ugye többen jártak már úgy, hogy első évben szép termést hozott a szőlő, de a következő évben csak pár fürtöt, üres hajtásokat adott, nem rakott be fürtöket. Ez ettől is lehet, ha kitörjük a hónajhajtást, ezt a rügyet semmi nem táplálja, és ezért nem rak be fürtöt. Ezért 2-3 levelet hagyunk, de láttam már olyat is, aki 5-6 levelet is meghagy, hogy ez a rügy, ez tökéletesen beérjen, és rakjon be fürtöt jövő évre. Itt is egy hónajhajtás. Hagyunk rajta 2-3 levelet. Ez már egy jó hosszú. Úgyhogy kicsit el is késtem vele, de bajusz nem kell. Itt tovább tud indulni majd a hónajhajtás. Nem ébreszti fel a jövő évi rügyeket. Ott is újra fog indulni. A jövő évvel ezt a veszőt gyökeresztetni akarjuk. A bajusz az elveszi az energiát a rügytől, ezért a gyökérképződés is rossz lesz, nehezen indul meg a gyökér. 3 hétig is vízbe, inkubátorba állítjuk egyszerűen, nagyon pici, éppen csak kis gyökér. Azok a rügyek, ahol nincs bajusz, ott nagyon jó a gyökérképződés. Dunav, narancsízű. Van egy-két fajta, ami elég szarú kötött be, például a narancsízű. Egész madárkások. Van rajta sok fürde, nagyon madárkás. Ez annak tudható be, hogy amikor a virágzás volt, itt szinte minden nap eső, jégeső, felhőszakadás volt. Állandóan tiszta víz volt a virág a fürtön. Azért ilyen rossz lett a kötődés. Vele az élet sokkal jobb, mert az jóval hamarabb virágzott, és amikor bejött ez a rossz idő, ő már túl volt a kötődésen. A landis is ugyanolyan rosszul kötődött, mint egy-két magyar fajta. Nézzék meg, itt ez nem fürt. Hiába szép nagy a bokor, de fürt, az nagyon gyönge. Egy-két elfogadható van rajta, de amúgy szinte semmi. Szenátor burdaka szintén később virágzott, és egész jó fürtöket hozott. Hé, ki van itt? Hát te? Mit csinálsz itt a lábamnál? Mit csinálsz itt a lábamnál? Tavalyi ültetésű kis árkádia, de szépen bekötött. 3 hajtást hagytam, de mind a 3-on van fürt. Nem nagy fürtök, ilyen picik, de ezeket meg fogom hagyni. Nézzük a preobrazsányét. Kötés jó, itt is ilyen hatalmas fürtök vannak. Tényleg 40-50 centis fürt. Sok zöld munka nincs a lugason, szerencsére. Hónajhajtások alig nőnek, nagyon rövidre nőnek, nem kell vele igazán foglalkozni. Ezért is szeretem.
Vannak rosszabb fürtök, de a legtöbb az tényleg gyönyörű. Ez is nézem. Ott, hátul. Itt van egy hatalmas fürt itt hátul, nem tudom mennyire látszik. A lugason is feleslegesek ezek a bajszok. Vágjuk le az összeset. Sába királynője. Nagyon hosszú fürt, mag nélküli, magyar fajta. De rengeteg fürt van rajta. És olyan erős növekedésű, mind szépen bekötött tényleg. Vannak rajta olyan nagy fürtök, ilyen egészen hosszúak. Nagyon tetszik nekem. Bajszokat vágjuk le, és a hónajhajtásokat meg csípjük vissza, ne törjük ki teljesen. Fürtök mellől teljesen vegyük ki a hónajhajtást, alatta nem is kell levél, fölötte pedig pár leveles hónajhajtást hagyjunk, mert ezek a nagy, öreg, régi levelek már nagyon kemények, már alig dolgoznak, és a hónajhajtásból előtörő új kis friss levelek, azok fogják táplálni a szőlőt. Ilyen, amikor nem elég magas a támrendszere a csemege szőlőnek. Eldőlnek a hosszú hajtások, nem tud hova nőni. Ez körülbelül egy 1,50-es támrendszer, régi, ki tudja, ki csinálta. És így ferdén nőnek és hosszan összeakadnak. Úgyhogy ezért kell legalább 2 méteres támrendszer, 2,20-as a csemegeszőlőnek, mert felfele nagyon nő. Ez nem borszőlő. Ez egy régi éva fajta, de hát ilyen levelek. Hatalmas. Hónajhajtásokat ritkítgatom. Visszacsípem egy-két levélre, de nagyon sűrű az egész. Próbálom ritkítani. Itt is mutatom, hónajhajtás. Meghagyunk 1-2 levelet. A végét lecsípjük. És innen majd újhajtást fog nőni. Amit ha akarunk, szintén megint meg lehet rövidíteni. De így nem keltjük föl a jövő évi termőrügyet, meg se sértjük. És ezek a levelek táplálják. És nagy valószínűséggel rak majd be fürtöt. Ezek az öreg levelek már nem sok mindent csinálnak. Ezek fognak fotoszintetizálni. Így megyünk végig sorba, csípjük vissza, a bajszokat meg szedjük le. A tavasszal ültetett, de még nem ébredt fel csemetékkel 2 dolgot tudunk csinálni. Vagyis 3 várunk türelmesen. Körbe kapáljuk, adunk egy kis levegőt a gyökérnek, és öntözzük minden héten egy vödör vízzel. Előbb-utóbb el fog indulni. Ez az Altair fajta. Még nincs elkésve.
ha még most júniusban megindul, azért októberre egy 1,5 méteres vesszőt biztos ki tud nevelni. Még bizakodó vagyok. A Lugason sok zöld munka nincs. Úgyhogy inkább csak a hajtásokat rendezgetem. Felesleges fürtöket levágom. Ami gyönge hajtás, ott csak egy fürtöt hagyok. Nagyon erős hajtásokon hagyok 2 is. Főleg ez a sábak királynője, hát ez egy dzsungel. Úgyhogy ez bírja nagyon. A Preobrazsányén szintén semmi munka nincs. Alig hoz bajszokat. Rövid, nagyon pici kacshajtásokat hoz, úgyhogy csak a hajtásokat el kell rendezgetni. Mindegyiknek egy kis irányt adni, hogy merre terjeszkedjen, merre fusson. Sok bajunk nincs vele. Kodriánka. Jó kis szellős. Ott még kötözni kell. Második éves, de jó, szép kis tőke van rajta, fürt is. Körülbelül így kell kinézni. Ilyen ritkán hagyni, levegőzzön. Hónajhajtásokat visszacsípni, végét csonkolni, legvégén engedni a utolsó hónajhajtást, hagyj nőjön, bajszokat levágni. Körülbelül ennyi a zöld munka igazából. Úgyhogy ezt szerettem volna megmutatni. Viszontlátásra! I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look